Dabas Diego KC, Csurgó KK2, 31-24. Szeretnénk gratulálni a csapatnak. Ugye megőriztétek a hazai veretlenséget, mert ugye még a bajnokság B-tól nem kapott ki a csapat. Két különböző félidőt láthattunk. Tehát az első félidőben kicsit úgy lehetett, hogy álmosak voltunk, másik viszont sikerült felpörögni, és így simán behúztuk a mérkőzést. Hogyan értékel ezt a mai találkozót? Nagyon örülök ennek a kettő pontnak. Persze lehet arról beszélni, hogy nem minden fázisban, a mérkőzés nem minden fázisában játszottunk úgy, ahogy itt akár az utóbbi fordulókban ezt megszokhattuk, bár Pécsen tudtam jól, hogy ilyen szenvedős mérkőzés lesz, ott is ilyen szenvedős játékot produkáltunk. Az első fél időben nem kezdtünk annyira rosszul, 2-3 góllal el is húztunk, megfelelő védekezésünk volt, támadásunkban jó bejöttek a játékok, de aztán egy kicsit úgy kihagyott a koncentrálás, és ennek következtében nagyon könnyű gólokat lőtt a Csurgó, hogy megfutottak bennünket rossz átadások, illetve rossz százalékkal lőttünk, és ennek következtében sajnos még vezettek is, ha jól emlékszem, 2 góllal. Szerencsére aztán itt összeszedtük magunkat az első félidő végén, és egy gólos vezetéssel mentünk az öltözőbe. A második félidőt sem kezdtük rosszul, és azt gondolom, hogy egészen a 48. percig kifejezetten jól játszottunk, bár itt a második fél elején volt némi dekoncentrált dolog megint csak a játékunkban. Itt igazából a lövő százalék az, amire panaszkodhatunk. Jó volt nagyon a második fél időben kifejezetten a kapus teljesítményünk. Én azt gondolom, hogy 24 gólt kaptunk megint 30 alatt, ahogy ezt megszokhattuk. A védekezésünkre nem lehetett panasz. Nagyon fontos momentum volt ez, hogy a fiatal csapat nem tudott bennünket megfutni. Lőttek indítás, lerohanás gólokat, de nem olyan sokat, mint ahogy egy ilyen fiatal csapattól az megszokott, és ez egy kulcsmomentum volt. És támadásban pedig, amikor kellett, meg tudtuk lépni azokat a dolgokat, és koncentráltan lőttünk, megbeszélve azt, hogy a kapusnak ugye milyen sarkokat, milyen módon kell elengedni a lövéseket, akkor nem volt semmi probléma. Itt a végén pedig egy kicsit megint kiengedtük, de 7 gólos győzelem, tehát egy szavam sem lehet. Azt mondtam éppen, hogy brilliáns játékot produkálunk, és nem nyerünk, akkor nem örül senki. Némi hiba volt persze a játékunkban, nyertünk 7 góllal, nem azt mondom maximálisan, de elégedettek lehetünk. Itthon tartottuk a 2 pontot, csak így tovább. Hogyan készültetek ezzel ellen a fiatal Csurgó ellen? Mert ugye ezt lehet tudni, hogy ők eddig az egyetlenek, akik pontot tudtak rabolni a Veszprém ellen, aki jelenleg ugye vezeti a bajnokságot, tehát ők még nem is kaptak ki, hanem csak azt az egy döntetet játszották a Csurgóval. Igen, ez egy kulcsmomentum volt az, hogy itt a visszarendeződés, amit az előbb említettem, tehát hogy ebben nem tudtak megfutni bennünket, attól függetlenül, hogy elég rossz százalékkal lőttünk. Középkezdésre odafigyeltünk, végig csak egyet tudtam cserélni, tehát nem mehettünk bele ebbe a két cserés megoldásba, mert azt rögtön megfutották volna. És hát úgy készültünk, hogy a védekezésünkre fogjuk fektetni a hangsúlyt. Tudtam, hogy fizikálisan az erősebbek vagyunk, és ezt próbáltuk kihasználni az első perctől kezdve. Sok ütközéssel, sok falttal a Csurgó játékát próbáltuk megtörni, és azt gondolom, hogy ez egész 60 percen keresztül majdnem, hogy végig sikerült. Ha kicsit pontosabbak vagyunk a befejezéseknél, akkor azt gondolom, nagyobb arányban is győzhetünk volna, de én nem szeretnék elégedetlen, illetve telhetetlen lenni. Jövő héten a csapat pedig Székesfehérvárra utazik. Mit vársz attól a mérkőzéstől? Székesfehérvárnak eddig 0 pontja van. Ettől függetlenül, tehát itt nincs olyan csapat, akit bármilyen szinten is lebecsülhetnénk. Főleg úgy, hogy ez a Székesfehérvár 2 héttel korábban 3 játékossal is erősödött. Egy Tata ellen, akik minket megvert 6-7 góllal, ugye hazai pályán, Tata ellen hazai pályán 1 góllal kapott csak ki. Tehát itt szerintem komolyan megerősödtek, meg kell még néznem, tehát még nem készültünk úgy rájuk. Biztos vagyok benne, hogy nehéz mérkőzés lesz ez is, tehát mint minden egyes mérkőzés, nagyon alaposan fel kell készülnünk, egy persze sem lehet senkit sem lebecsülni. Mindez azért sem, mert
Székesváron még nem sikerült soha győznünk, egyszer egy döntetlent értünk el, még egy pár évvel ezelőtt, és tavaly is ugye itthon megvertük őket, vagy majdnem 20 góllal, otthon meg kikaptunk egy vagy két góllal, úgyhogy mindenképpen szeretnénk visszavágni. Mi vagyunk az esélyesebbek, de azért ez így sem mindig egyszerű kézilabdázni, mint ahogy ma is ez látszódott, azért az esélyesebbek. Tehát hozni kell azokat a játékokat, hozni kell azt a teljesítményt, nem mindig jön ki ez természetesen. Nagyon remélem, hogy Székesvérvár ellen megfelelő módon ki fog jönni, és elhozzuk onnan a 2 pontot. Úgy gondolom, hogy az első fél időben voltak problémáink, úgy gondolom, hogy Bencus mester a túloldalon elég jól felkészítette a csapatát, és tudták, hogy miket lövünk, mik a játékaink, nem is tudtuk jól lejátszani, illetve a helyzetkihasználásunk és az utolsó zicser előtti passzokkal voltak problémáink. Aztán másik fél időben már helyre tettük magunkat, és megvoltak az zicserek, és ki is tudtuk használni végre, és ültek a játékaink, felkeményedett a védekezésünk, és így tudtunk egy góllal győzni. Hogyan készültetek ezzel a csurgó elemmel, ugye egy Szilágyi Zoltán előtted említett, hogy arra figyeltetek nagyon, hogy ne bírjanak lerohanni titeket, illetve a gyors középkezdés, valamint hogyha rontotok elől, akkor ne legyen lerohanás. Ezt, ahogy itt lehetett látni a meccsőszképe alapján, ezt nagyon szépen sikerült elérnetek, és tehát, hogy akkor ezekre a figurákra úgymond külön készültetek a héten, itt a csurgó ellen? Igen, jól láttad. Mivel fiatalok, és igazából ez a nagy előnyük, illetve heti 5-6, talán 7 edzéssel is tudnak készülni a mérkőzésekre. Ezért számítottunk a gyors lerónásokra, és próbáltuk a visszarendeződést minél gyorsabban megcsinálni, illetve a cseréket, a védő cseréket, és hogyha még nem tudtunk cserélni, akkor a támadósra jött vissza, úgyhogy erre készültünk, én is úgy gondolom, hogy elég jól megoldottuk. Jövő héten a csapat Székesfehérvárra utazik, ugye itt 0 pontja van a csapatnak, de ugye 3 játékossal is erősödött. Mit vársz attól a találkozótól? Szerintem csalók ez a 0 pont. Én úgy gondolom, hogy biztos egy nehéz mérkőzés lesz, idegenben is fogunk játszani, de én úgy gondolom, hogyha lejátszuk a játékainkat és a helyzet kihasználásunk jobb lesz, mint ma, akkor 2 pontot el tudjuk hozni. Magtelevízió. Önökért vagyunk.